put me down, start me up and watch me go. 2014. október 10 és 19-e között szervezett az Outward Bound Románia Szovátai Ifjúsági Központja egy Journey of Disability nevű 10 napos képzést fizikai sérültek és kísérőik számára, akik valamennyien 18 és 30 év közötti fiatalok, és a Romániain kívül 4 másik partnerországból, Lettországból, Lengyelországból, Szlovákiából és Magyarországról érkeztek. A program az Európai Unió támogatásával jött létre. You feel it running through your bones and you jerk it out. Az Outward Bound egy outdoor élménypedagógiai képzésekkel foglalkozó szervezet, amely Romániában 1994 óta működik. Ennek a pedagógiai módszernek a lényege az, hogy a képzésben résztvevő csapatoknak együttműködve kell megfelelniük olyan kihívásoknak, amelyek egyrészt segítik a probléma megoldó képességeiket, másrészt önbizalomfejlesztőek, illetve nagymértékben javítják az interpersonális készségeiket is. Az Outward Bound bármilyen csapat, iskolai osztály, munkaközösség esetén sikeresen alkalmazható. Ezt bizonyítja az a számtalan tréningssorozat is, amelyet az OVB Romániában és a világ számos országában az elmúlt évtizedek során szervezett. A mostani képzés célja az volt, hogy a mozgássérült emberek önbizalmát növelje, illetve fejlessze készségeiket a munkahelykeresés és munkába állás eredményessége érdekében. Figyelemre méltó a projekt neve is, amely voltaképp egy szójátékon alapszik. A disability-t, amely valami hiányt fejez ki, disability-nek írja, amely rögtön pozitív kicsengésűvé változtatja ezt a szót. A tréning fontos részét képezi a projektmenedzsment képzés is, mivel a célok tervezését és elérését az ennek során kialakuló szemléletmód nagymértékben javítja. Az elméleti képzést követően a szervezők ismertették a csapattagokkal a program lényegi részét képező expedíció feltételeit. A projektpedagógia fontos eleme az, hogy a tervezés és a kivitelezés valamennyi fázisát, az eszközök és az ételek beszerzését és elkészítését, a biztonság megszervezését, a túra lebonyolítását, a csapat egybentartását mind-mind a résztvevőknek kell biztosítaniuk. And you jerk it out. You jerk it out. Shut up. Ne a külvilággal lépjenek kapcsolatban, hanem igenis érezzék meg a csapatnak az erejét. És ugye 2 kerekesszékkel indultunk el, 3 hallássérült személlyel. So this means that there's more people who need help and less people who can help with something. So we need to organize better. Let's go. Okay, let's go. Some part. 1, 2, 3. Yeah, it's okay. What can you do with drunken sailor? What can you do with drunken sailor? What can you do? I wish I knew all the right moves to get you out of your bad moods. Make fun of myself and others to make you turn around. I got lost in my thoughts today. I thought of you when first out laughing. Wish I could do to you what you do to me. Az Outward Bound pedagógia lényege az is, hogy a szervezők nem minősítenek, nem értékelnek, csak segítik az önértékelési készségek fejlődését. A valódi személyiségfejlesztés lényege éppen abban a tapasztalatgyarapodásban áll, amelyre a csapattagjai egy ilyen outdoor élménypedagógiai projekt megélése közben tesznek szert. Mert fizikailag egészségesek vagy épp megváltozott képességűek legyünk, bár valamennyiünkre igaz, amit Kurt Hahn, az Outward Bound szellemi atyjának tekinthető reformpedagógus mondott. Többre vagyunk képesek, mint gondolnánk. Disability, azaz bármely fosztóképzőt át tudunk fogalmazni pozitív üzenetűvé. Kizárólag rajtunk múlik. Erre is megtanít az Outward Bound tréning sorozat. I want my Eureka back.